Figyelem, itt New York. Az Amerikai Egyesült Államok szólítja a magyar népet. Ma első ízben szól hozzátok Amerika hangja. A harcban álló Amerika hangja szól hozzátok. Ma és minden nap ebben az időben, 2 óra 15 perckor délután a 14.470 kilocikluson, vagyis 20,7 méteres hullámhosszon amerikai polgárok beszélnek hozzátok hazátok nyelvén. Mindnyájunk nevében, 130 millió amerikai nevében szólnak hozzátok. Ma és minden nap hallani fogjátok, hogy érzünk, mind gondolkozunk, és mit teszünk, hogy megnyerjük a háborút. Hallani fogjátok híreinket, úgy, amint azt mi olvassuk újságjainkban, úgy, amint azt mi hallgatjuk rádióinkon. Jót és rosszat egyaránt elmondunk, mert mi itt a szabad Amerikában nem félünk az igazságtól, sem meghallgatni, sem kimondani azt. Figyeljetek tehát, ma és minden nap ebben az időben Amerika szól. Amerika harcban áll Németországgal, Olaszországgal és Japánnal. Amerika harcban áll Bulgáriával és Romániával. És Amerika harcban áll Magyarországgal. Igen, magyarok, Amerika harcban áll a ti hazátokkal is. De vajon megmondták-e nektek, hogy miért? Hallottátok-e Roosevelt elnök üzenetét, amelyben arra kért az Egyesült Államok országgyűlését, hogy üzenje meg a háborút Bulgáriának, Romániának és Magyarországnak? Hallgassátok csak meg, mit mondott a mi elnökünk. Bulgária, Románia és Magyarország hadat üzent az Egyesült Államoknak. El tudom képzelni, hogy ez a 3 kormány nem a saját kezdeményezésére tette meg ezt a lépést, sem népének kívánságára, hanem azért, mert Hitler eszközei. Ez a 3 kormány most hadat visel az Egyesült Nemzetekkel, és harci tevékenységét még jobban ki akarja terjeszteni. Ezért tehát azt ajánlom a kongresszusnak, hogy vegye tudomásul a háborús állapotot az Egyesült Államok és Bulgária, az Egyesült Államok és Románia, az Egyesült Államok és Magyarország között. Ezt az üzenetet küldte az Egyesült Államok elnöke az amerikai kongresszusnak 1942. június 2-án. Az üzenet jelentősége világos. Amerika nem a bulgár és román néppel áll háborúban, Amerika nem a magyar néppel visel háborút, Amerika Hitler 3 szolgaállamának üzent háborút. Hozzátok szólunk, magyar nép! Hallgassátok meg, miért üzentünk háborút Magyarországnak. A magyar kormány 2 cselekedete véget vetett minden türelmünknek. A magyar kormány 2 olyan alávaló dolgot cselekedett, amellyel bebizonyította, hogy saját akaratából adta át magát Hitlernek. Hátba támadta Jugoszláviát, és háborút üzent Oroszországnak kitalált ürüggyel. Még meg sem száradt a tinta a szerződésen, amit Jugoszláviával kötöttetek, örök barátságot fogadva egymásnak. Már is hátba támadtátok őket, mikor ez a bátor nép életéért és szabadságáért harcolt Hitler Adolf seregei ellen. Aztán Oroszországnak üzentetek háborút minden igaz ok nélkül. Az egész világ tudja, hogy azok a repülőgépek, amelyek Kassát bombázták, nem voltak orosz gépek. Mindenki tudja, hogy a kapura jött kis incidens Hitler műve volt, hogy a magyar kormány beleegyezésével behúzzanak titeket az Oroszország elleni háborúba. Mikor fegyvert fogtatok a szovjetek ellen, fegyvert fogtatok az Egyesült Nemzetek ellen, mert az Egyesült Nemzetek elválaszthatatlanok. Egyikünk ellen harcolni, annyi, mint mindnyájunk ellen harcolni. Ezért üzentek az Egyesült Államok háborút a 3 szolgaállamnak,
Romániának, Bulgáriának és Magyarországnak. Az Amerikai Egyesült Államok szólítja a magyar népet. És most híreket adunk a világ minden hadteréről. Az Egyesült Nemzetek légi offenzívája folytatódik éjjel és nappal. A levegőt uralva támadjuk az ellenséget Németországban, a megszállott Franciaországban, a közép-keleten, a távol-keleten, mindenütt, ahol a szabadság erői harcolnak. Harcok ugyan az egész front hosszában rendkívül hevesek, de az oroszoknak sikerült mindenütt megállítani a németek előrenyomulását, kivéve Rostovtól délkeletre. 7 óra 15 perckor délután a 14.470 kilocikluson, vagyis 20,7 méteres hullámhosszon Amerika küldi híreit és a hírek magyarázatát magyar nyelven. Ma és minden nap ebben az időben hallgassátok meg Amerika hangját, és ne feledkezzetek meg róla, hogy Amerika harcban áll. És magyarok éppen úgy, mint a múlt világháborúban, már megint a vesztő oldalán vagytok.